Rendszeresen tartanak nyílt napokat a Schenker cég Csoportszombathelyi gyárában, az Elluka Szavária Kft-nél. A nyár ellenére most is sokan hallgatták meg a nagyvállalatról, a nyitott pozíciókról és a juttatásokról tartott tájékoztatót. Nem volt rossz. Nekem tetszett. Csak én szeretnék egy műszakot, úgyhogy azt majd még meg kell kérdeznem, hogy ez még itt menne, vagy nem. Andrea eredeti szakmája varrónő, de máshol már eddig is összeszerelőként dolgozott. Most váltana, ahogy Verevélyi Sándor is ezért érkezett a nyílt napra. Esetleges munkahelyváltás miatt meg szeretném megismerni a benti körülményeket itt, a gyárat, magát. Egy kicsit kíváncsi voltam, hogy néz ki belülről, mert még eddig ilyen helyen nem jártam, ilyen munkahelyen. A nagyvállalat jelenleg több mint 3500 embernek ad munkát, a létszámot idén közel 200 fővel szeretnék bővíteni. Nem egyszerű nyáron toborozni, szerintem minden munkáltató elmondhatja. Bővülünk megint, az ivrugó gyártás területére újabb gépek érkeznek, illetve építjük a szerszámüzemünket, ahova megint csak nagyon sok munkavállalót keresünk. Nyár révén a nem vártaknak megfelelően igazából nőtt a megrendelés állományunk. Fizikai és szellemi területre is várnak jelentkezőket, a munkavállalókat a megye számos pontjáról ingyenes autóbuszjáratokkal segítik. A juttatásokról, többek között a jelenléti bónuszrendszerről is hallhattak a felvételi nyílt nap résztvevői.